Szeretettel köszöntök mindenkit. Szeretném, ha ezen alkalommal is Isten igéje vezetne, adna tanácsot, adna bátorítást és erőt. Az élet gyakran úgy tűnik, hogy kegyetlen. Az életnek vannak olyan sorsfordulói, amelyeket nem értünk meg, hogy miért kellett úgy történniük. Vannak események, amelyekre a miértjeink nem mindig kapnak választ. Vannak olyan helyzetek, amikor úgy érezzük, hogy a dolgok a rosszról még rosszabbra fordulnak. A kérdés az, hogy egy keresztény vagy egy adventista mit tehet, vagy mit tegyen akkor, amikor a dolgok még rosszabbra fordulnak. Olvassuk el alapigénket, ami a Márk evangéliuma 5. fejezetében található. Márk evangéliuma 5. fejezet, nagyon jól ismert történet. Márk evangéliuma 5. fejezet, és itt olvasom a 22. verstől. És íme eljöve a zsinagóga fők egyike, név szerint Jairus, és meglátván őt, lábaihoz esik, és igen kérte őt, mondván, az én leánykám halálán van, jer, vesd rá kezedet, hogy meggyógyuljon és éljen. El is ment vele, és követte őt nagy sokaság, és összeszorítják őt, és egy asszony, aki 12 év óta vérfolyásos volt, és sok orvostól sokat szenvedett, és minden vagyonát magára költötte, és semmit sem javult, sőt, inkább még rosszabbul lett, mikor Jézus felől hallott, a sokaságban hátulról kerülve illeti annak ruháját. Mert ezt mondja, ha csak ruháit illethetem is, meggyógyulok. És vérének forrás azonnal kiszáradt, és megérezte testében, hogy kigyógyult bajából. Jézus pedig azonnal észrevette magán, hogy isteni erő áradott valaki belőle, megfordult a sokaságban, és mondta, kicsoda illeti az én ruháimat. És mondának néki az tanítványai, látod, hogy a sokaság szorít össze téged, és azt mondod, kicsoda illetett engem? És körülnézze, hogy lássa azt, aki ezt cselekedte. Az asszony pedig tudva, hogy mi történt vele, félve és remegve megy vala oda, és elébe borul, és elmondja neki mindent, igazán. Ő pedig mondané ki, leányom, a te hited megtartott téged. Eredj el békével, és gyógyulj meg a te bajodból. Mikor még beszél valóda jövének a zsinóga fejétől, mondván, leányod meghalt, mit fárasztod a mestert? Jézus pedig, amint hallá a beszédet, amit mondanak vala, azonnal mond a zsinóga fejének, ne félj, csak higgy. És senkinek sem engedi, hogy vele menjen, csak Péternek és Jakabnak és Jánosnak, a Jakab testvérének. És ment a zsinagóga fejének házához, és látta az űrzavart, a sok siránkozót és jajgatót. És bemenvén mondanékik, mit zavarodtok és sírtok? A gyermek nem halt meg, hanem alszik. És nevetik vala őt. Ő pedig kiküldvén valamennyit maga mellé vevi a gyermeknek atyát és anyját és a vele levőket, és beméne oda, ahol a gyermek fekszik. És megfogván a gyermeknek kezét, mondané ki, Talita Kumi, ami megmagyarázva azt teszi, leányka, néked mondom, kelj föl. És a leányka azonnal fölkelt és járt, mert 12 esztendős volt, és nagy csodálkozással csodálkozának. Eddig az íge. Sokáig gondolkoztam azon, hogy miért keveri össze Márk a két történetet. Miért nem mondja el először a Jairus történetét, utána pedig mondja el, hogy Jézus meggyógyított egy vérfolyásos betegasszonyt is. Márk 5. fejezete a fájdalma fejezete.
Azzal kezdődik, hogy egy ördöngös, igaz, akinek a lakóhelye a sírban van, Jézus elé jön és rákiált. Aztán találkozunk később egy olyan emberrel, akinek nagy bánata van, súlyos beteg a kislánya. Történet közben felbukkan egy asszony, aki 12 éve súlyos beteg, majd a végén egy házhoz érkezünk, ahol egy kislány fekszik holtan. Márk 5. fejezete a bánatok fejezete. Olyan embereket mutat be, akik sokat szenvedtek, akik nagyon sok nehézségen mentek keresztül. Márk elkezdi mesélni a Jairus esetét, aztán megint visszatér a történethez. És ezt nem véletlenül teszi. Ugyanis Jairus történetének a megoldása, a megértésének a kulcsa éppen a vérfolyásos asszony történetében rejlik. Azért meséli el itt ezt az esetet, és nem hagyja a végére, mert lényeges ahhoz, hogy megértsük a Jairus tépelődését. Figyeljük meg először, hogy milyen sok párhuzam van a két szereplő között. Jairus és a vérfolyásos asszony között. Ami a nevüket illeti, Jairus néven szólítja. Az ige, ismerjük, ki az. Ismerjük az asszonynak a nevét? Nem tudunk semmit. Aztán az állapot. Hány éve beteg az asszony? 12 éve krónikus beteg. Hány éves a kislány? 12 éves a kislány. Az asszony 12 éve szenved, pontosan annyi idő óta, amennyi idő öröm, boldogság és önfelett béke uralkodott Jairus házában. Az asszony állapota krónikus, a gyerek hirtelen lett beteg. Aztán a vallásos helyzet. Ki volt Jairus? Hát a gyülekezet presbitere. Mondjuk mai nyelven. Egy tiszteletre méltó, megbecsült ember, akit mindenki ismert. Akinek a társadalomban, a zsidó társadalomban a zsinagóga főnek egy bizonyos helye volt. Egy tiszteletre méltó pozíció. Ki az asszony? A betegségétől fogva a társadalom kivetettje, nem? Nem vehet részt semmilyen vallásos összejövetelen, nem vehet részt semmilyen közösségi találkozón, mert a betegségétől fogva milyen? Tisztátalan. Az akkori törvények szerint egy elítélt, kiközösített, a társadalom söpredéke. Utolsó valaki. Aztán a választás, amelyet meghoz Jairus, és meghoz az asszony. Hogy jön Jairus Jézushoz? Hát, mint első lehetőség, nem? Az asszony, mint utolsó esély. Jairus egyből Jézushoz jön és felkeresi, az asszony, miután mindent kipróbált. Gazdasági helyzetük. Jairus pozíciójától fogva egy tiszteletre méltó, tehetős ember. Az asszony a feljegyzés szerint minden vagyonát az orvosokra és gyógyszerre költötte. Anyagilag is az utolsók között állt. Hogyan közelíti meg Jairus Jézust? Nyíltan, igaz, a tömeg előtt megkéri, gyere, a kislányom beteg. Hogyan közeledik az asszony? Hátulról titokban. Hát, ha nem tud meg semmit az egész tömeg. Jézus késlekedik, a tömeg összeszorítja, nem tud úgy hagyni, ahogy szeretne, és ennek a késlekedésnek két különböző eredménye van Jairus és az asszony számára. Jairus számára mi az eredmény? Hát a késlekedés közepette a kislánya meghal. Az asszony számára a késlekedés eredménye, hogy meggyógyul. Ha megfigyeljük,
Jézus nem szól egy szót sem Jairushoz meddig. Kislánya halálának a rossz híréig. De nem szól egy szót sem Jézus az asszonyhoz meddig. Az ő gyógyulása pillanatának a jó híréig. Ime ennek a két embernek Márk leírása szerint a sorsa szorosan összefonódik. Akarva, akaratlanul, és úgy tűnik, együtt fogjuk felfedezni, hogy Jairus tépelődésének, kínjának, szenvedésének a megoldására éppen az asszony helyzete a válasz. Nézzük meg Jairus hitének a próbáját. Mindenekelőtt elmondhatjuk Jairusról, hogy egy hívő ember. Az, hogy Jézust nyilvánosan keresi fel, nem titokban, mint Nikodémus állásába, tiszteletének elvesztésébe, társadalmi rangjának elvesztésébe kerülhetett volna, nem? Úgy tűnik, hogy az életben vannak olyan pillanatok, amikor semmi nem számít már. Erre a pontra jut Jairus. Amikor nem számít sem a társadalmi rang, amikor nem számít sem az, hogy mit mondanak az emberek, mert a kislánya, akit nagyon szeret, halálos beteg. Hogy miért engedi meg ezt Jézus, Isten az ő életében, egy kicsit később meglátjuk. Gondolkozzunk el azon, hogy néha miért engedi meg Isten a mi életünkben, hogy a dolgok rosszról még rosszabbra forduljanak. Jézus úgy tesz, mintha nem hallotta volna Jairusnak a kérését. Vagy megérkeznek a Jairus házához, igaz, azt olvassuk, hogy szétosztja a tömeget, maga mellé veszi csak a hármat, Pétert, Jakabot és Jánost. És elképzelem, hogy Jairus azon tűnődik, hogy vajon miért nem küldje el a tömeget? Miért nem osztja szét? Miért nem siet? Vajon nem hallotta? Vajon nem érti, hogy az én kislányom beteg? Mit tennénk, ha egy mentősnek a kocsijában ülünk, aki a gyerekünket szállítja, olyan talán másodpercei vannak hátra, egy forgalmi dugóba kerül, és nem használja a villogót, a szirénát. Megkérdőjeleznénk, hogy akar-e egyáltalán segíteni? Képzeljük el, hogy milyen helyzetbe kerül Jairus. Mennyire tépelődhet, mennyire rágta a körmét, hát uram, nem jössz, uram, hát nem hallottad, amit mondtam. Vajon miért engedi meg Isten sokszor azt, hogy dédelgetett vágyaink, terveink, elképzeléseink porba hújanak? És ráadásul úgy tűnik, hogy csak az enyém, nem? Mert mielőtt elhanyagol engem, másnak olyan jól megy a dolga. Amíg az én kérésemet egyáltalán nem méltatja semmire, jól lehet, imádkozom hozzá, és kérem, és fohászkodok, addig a másikkal leáll, és foglalkozik. Képzeljük el, mire gondolt Jairus, amikor meghallotta Jézusnak ezt a teljesen értelmetlennek tűnő kérdését. Egy óriási ember többekben Jézus megáll, és azt akarja tisztázni, hogy ki érintette meg őt. Jairus elkezdett gondolkozni az, hogy vajon érdemes benne bízni? Érdemes ráhagyatkozni? Vajon érdemes várni arra, hogy elérjen a házamig? Vagy forduljak meg, menjek vissza, menjek a szakemberekhez, orvosokhoz, varázslókhoz, jósokhoz? Hát miért? És Jézus megáll. Képzeljük el ezt a szerencsétlen asszonyt. 12 éve beteg. Érezte, hogy meggyógyult, megfordul a tömegbe, és el akar tűnni, hogy boldogan menjen haza,
És akkor Jézus megáll, a szemébe néz, és azt kérdezi, hogy ki érintett meg engem? Más az, amikor azt kérdezik, hogy ki érintett meg engem, és más az, amikor a szemedbe néznek, és azt kérdezik, hogy ki érintett meg? Nem, amikor egy szülő a gyerek szemébe néz, és azt kérdezi, hogy ki törte el a vázát? Mind a ketten tudják, hogy ki volt, nem? Gyerek is tudja. És azt mondja, itt az ige, azt olvastuk, hogy az asszony megáll, és elmond neki mindent igazán. Nem tudom átélni, csak próbálok beleérezni, talán a hölgyek jobban átélik, hogy mit érzett ez a nő. Amúgy senkinek sem kellemes beszélni az ő női betegségéről másoknak. Főleg, ha ez a nyilvánosság előtt van, ahol férfiak is vannak, de egy egész tömeg előtt mondja el mindent igazán. Nem tudom, hogyha megtettem volna. És itt van Jairus, a zsinagoga fő. Nem, ott áll, és rágja a körmét, és számolja a másodperceket, a perceket, a félórákat. Azt hiszem, hogy 12 év fájdalmas történetét végighallgatni nem egy pár percbe került. Hogy elmondjon mindent igazán, ahogy volt. És Jézus megáll, talán leül a porba, tömeg körbeveszi, és az asszony mesél. És Jézus nem siet. Úgy tűnik, hogy ő áll, vár, és neki mindennél fontosabb az a történet, amit az asszony mond. És Jairusba kérdések dúlnak, fullnak. Uram, hát nem tudod, hogy én hívtalak? Megfeledkeztél rólam? Most már megértettem, hogy megállsz. Megértettem, hogy meggyógyítottad, és tisztáztad, hogy ki volt. De most ne hallgass végig ezt az unalmas történetet. Nem ez a lényeg. Mit érdekel azt téged, hogy hogy volt? Jó, hogy meggyógyult. Jairusnak egyre inkább úgy tűnik, hogy Jézus mindenki mással foglalkozik, csak vele nem. És képzeljük el azt a stresszt, a lánya halálán van, Jézus egy szót sem szól Jairushoz, és akkor kik jönnek? Hát a küldöttek. Mit mondanak? Ne fárazd a mestert. Teljesen fölösleges. Kislány meghalt. És ekkor jön a legnagyobb próba. Mit tegyen Jairus? Menjen haza, sírassa el, temesse el a kislányát, és legfeljebb vonja le a következtetés, hogy ehhez az emberhez az életben soha semmi közöm nem lesz. Vagy pedig hallgasson Jézus szavaira, aki azt mondja, hogy ne félj, csak tarts ki a hitben. Eredeti görög szövegben egy folyamatos igeidő van, amit úgy lehetne visszaadni, hogy higgy folyamatosan tovább, maradj meg a te hitedben. Azt mondja Jézus, hogy ne félj. Most a kérdés, hogy mitől féljek? A lányom meghalt, a legrosszabb bekövetkezett, higgyek. Mibe higgyek? Kibe higgyek? Eddig sem mutattál semmit. Eddig sem adtál egy jelt sem, hogy itt valami változhat. Én azt hiszem, hogy itt a legnagyobb kérdés Jairus számára, de ugyanakkor számunkra is az, hogy tudunk-e feltétel nélkül hinni annak a szavában, aki azt mondja, hogy ne félj, csak higgy. Amikor úgy tűnik, hogy éveken át tartó imáinkra nincs válasz. Amikor úgy tűnik, hogy az életben a helyzet nem hogy javuljon, hanem még rosszabbra fordul. Amikor bejelentik, hogy akit szerettél meghalt, vagy mondjuk a munkahelyed megszűnik, elvártak egy vizsgán, betegséged végzetes. Amikor úgy tűnik, hogy mindennél arra mutat, hogy házasságot tönkrement, jövőt kilátástalan,
egy a kérdés. Tudsz-e feltétel nélkül hinni abban, aki azt mondja, hogy ne félj, csak higgy? Seirus tovább megy, és még egy nagy próba. Megérkezik a házához, ott vannak a társai, temetésre készen, és Jézus azt mondja, hogy ne búsuljatok, gyerek csak alszik. És kinevették. Jairus ezt úgy veszi, hogy nem Jézus nevetik ki, hanem őt. Ha Jézust kinevetik, ő egy idegen. De kinevetik őt, hogy egy olyanban bízott, aki még azt sem tudja, hogy különbséget tegyen egy élő, egy alvó és egy halott között. Egy olyanra bízta az életét, és a gyereke életét, a sorsát, aki annyira sem képes, hogy különbséget tegyen ezen dolog között. Aki életében nem látott halottat. Aki nem tudja milyen, amikor egy ember alszik, vagy egy ember halott. Az önérzetéről van szó. Ez a kacagás azt mondja Jairusnak, hogy te, Jairus, te bolond vagy. Te ebbe az emberbe bíztál? Miért nem vitted szakemberekhez? Miért nem vitted orvosokhoz? Már rég meggyógyult volna. Te helyett vársz, hogy ez a vándor prédikátor, az álmodozó jöjjön és javítsa meg a helyzetet. És Jairus most már végigmegy és megengedi Jézusnak, hogy átvegye teljesen az irányítást. És Jézus belép a szobába, és itt lesz érdekes a történet, mert Jézus előtt minden világos lesz. Igen, az, aki vándor prédikátor, az, akit bolondnak tartanak, az, aki késlekedik, de mégis, ha rábízom az életem, a sorsát és a lányomét, akkor jóra bíztam. Lehet egyesek azt mondják, hogy reménytelen, Jézus azt mondja, hogy ne félj, csak higgy. Mások azt mondják, hogy elveszíted állásodat, nem tudod fenntartani a családodat, Jézus azt mondja, hogy én a mindenható mondom, ne félj, csak higgy. Lehet, hogy úgy tűnik, évek óta imádkozol valamiért, és Isten hallgat, és nem válaszol, és azt mondja, hogy ne félj, csak higgy. Lehet, úgy tűnik, hogy a dolgok csak rosszul mennek, és még rosszabbak lesznek, és azt mondja, hogy én melletted vagyok. Amit tanulhatunk a Jairus esetéből, az az, hogy az isteni időzítés nem a miénk. Isten jobban tudja, hogy mikor, mire van szükségünk. Isten jobban tudja, hogy mikor, mit adjon meg, és hogyan válaszoljon kéréseinkre. Azt mondja a prófétaság lelke, hogy akik Krisztus szavát megfogadják, lelküket vele őriztetik, életüket parancsainak alávetik, azok békességet és nyugalmat lelnek. A világon semmi sem képes elszomorítani őket, ha Jézus boldogítja jelenlétével. A tökéletes bele nyugvásban tökéletes a béke. Az Úr azt mondja, kinek szíve reátámaszkodik, megőrzöm az teljes békében, mivel te benned bízik. Életünk összekuszálódhat, de ha alávetjük magunkat a bölcs mesterművesnek, ő olyan mintázatú életet és jellemet alakíthat ki, amely az ő dicsőségére szolgál. És végül nézzük meg, hogy Isten Jairust tényleg kétségek között hagyta, vagy adott neki éppen elég okot arra, hogy higgyen. Visszatérek a párhuzamhoz a két eset között. Hiszem azt, hogy Jézus tekintete találkozott a Jairus tekintetével menet közben többször. És Jézus leolvasta Jairus arcára az aggodalmat, a félelmet, és valamit mondott neki. Talán azt mondhatta neki, hogy Jairus, hogyha én segítek egy olyan betegen, aki 12 éve vérfolyásos, mit gondolsz, nem tudok segíteni a te kislányon, aki 12 évig egészséges volt? Egy olyan névtelent, aki titokban akart meggyógyulni, és arra sem méltatott, hogy szembenézzen velem, hátulról lopva közelít meg, meggyógyítom.
nem fogom meggyógyítani el te kislányodat, te, aki közben jártál érte, aki kockára tetted hivatásodat, rangodat, mindent, és megkerestél. Jairus, ha én tudok segíteni egy olyan asszonyon, akinek nincs senki közben járója, akkor nem fogok segíteni egy olyan kislány, akiért az édesapja, akinek az édesapja mond imád. Jairus, ha én segítek egy olyan asszonyon, aki az egész életét, minden vagyonát arra pazarolta, hogy meggyógyuljon, de rossz irányba keresett, és végső, utolsó megoldásként jön hozzám, nem fogok rajtad segíteni, aki első megoldásként keresel fel. A válasz mindegyikre az, hogy dehogy nem. De az, hogy mind a két történet összefonódik, az, hogy Jézus pont akkor gyógyítja meg a 12 éve beteg embert, az mind üzenet és jel Jairus számára. Lehet, hogy az életünkben gyakran megyünk át hasonló körülmények között. Lehet, hogy fényért imádkozunk, és mindaz, amit megtapasztalunk, még nagyobb sötétség. Lehet, hogy egészségért imádkozunk, és egészségi állapotunk csak rosszabbodik. Lehet, hogy az Úr jelenlétért imádkozunk, és a magány egyre jobban letipol. Lehet, hogy békességet kérünk, és körülöttünk a viszály egyre nagyobb, és lehet úgy tűnik, hogy Isten mindenkinek a kérését meghallgatja, csak az enyémet nem. Ez az történet, Jairus történet emlékeztessen minket arra, hogy vannak meg más, akik szenvednek, sőt, van, akinek a szenvedése sokkal hosszabb ideje tart, sokkal nehezebben elviselhető, sokkal drasztikusabb, de abból, ahogy Isten ezekhez viszonyul, fedezzük fel, hogy mennyire jó hozzánk is. És végül a reménynek egy megfogalmazása akadt a kezembe. Egy francia filozófus mondta, akinek nagy igaza volt, a reménység nem az, hogy a dolgok jobbra fognak fordulni, hanem a reménység az, hogy függetlenül attól, hogy a dolgok milyenre fordulnak, Isten az én javamat akarja. Adja az Úr, hogy a Jézus történetével megtanuljuk azt, hogy mi az igazi hit. Nem az, hogy a dolgok egyáltalán jól lesznek, hanem az, hogy függetlenül attól, hogy jó vagy, rossz lesz, mindig az én javamat szolgálja.